Tech Innovator Voices. Üdvözlöm Önöket, én Kocsis Sándor vagyok, ez itt a BMS Tech Podcast és a Bechtle Direct közös technológiai gyártókat bemutató sorozata, a Tech Innovator Voices. A mai adásban egy újabb technológiai óriással fogunk megismerkedni, ennek a cégnek a jelenéről, a termékeiről és a jövőbeni fejlesztéseiről fogunk beszélgetni. A cég megfogalmazott missziója az emberi fejlődés előmozdítása a technológia erejével. Mielőtt azonban belevágunk a beszélgetésbe, néhány másodpercben partnereink jönnek. Bechtle, az ön jövőorientált IT partnere. Dell Technologies. Pod2u. Már is itt vagyunk, és kezdjük a beszélgetést. Vendégem Molnár Levente, a Dell Magyarország Kft. Munkatársa. Üdvözöllek a műsorban, szia! Szervusz, szeretettel üdvözlök mindenkit! És mondhatni állandó és visszatérő kérdezőtársam és műsorvezetőtársam Molnár Péter, a Bechtle Direct munkatársa. Szia, üdvözöllek! Szervusztok! Örülök, hogy újra itt vagy, örülök, hogy itt vagytok. És ahogy a felvezetőben beszéltünk is, illetve említettem, nyilván fogunk majd beszélgetni a jelenről, fogunk beszélgetni majd a jövőbeni fejlesztésekről, de egy kicsit beszéljünk a múltról. Bemutatnád nekünk a Dellt, honnan indult, hogy indult, és hol tartunk most? Természetesen. Igazából már több mint 4 évtizede alapította a Michael Dell, ugye a főnökünk, egy kollégiumi szobában ezt a céget, de hogyha későbbi akvizíciókat nézzük, egyébként még messzebbre vissza tudunk menni, hiszen a tárolórendszereket gyártó EMC, amikor bekerült a portfólióba, ugye az a cég egészen 1979-ig vissza tud nyúlni. $1000 indította, ennyi volt a jegyzettőké 1984-ben ennek a kicsi cégnek. Ugye Magyarországon garázsvarázs cégnek mondtuk, csak nyilván ott mások voltak az adottságok. Jó időben, jó helyen indult ez a cég, és nagyon hamar szép organikus fejlődésen ment keresztül. Ugye 3 év elteltével már Európában is megjelent a cég 1987-ben, ekkor egyébként már a saját gyártmányú termékekkel érkezett. Ugye 1985-ben jött ki az első klienseszköz, az úgynevezett Turbo PC, de nem kellett sokáig várni ugye a laptopokra se, 89-ben jelent meg az első laptop, 91-ben már színes kijelzős laptoppal voltunk a piacon, 94-ben ugye már megjelentek a lítium-ion akkumulátorok, 95-ben tulajdonképpen már a teljes világot lefedte a cégnek a hálózata, tehát minden kontinensen jelen volt a Dell, 96-ban pedig ugye megérkeztünk az online térbe is, ugye az online értékesítéseket viszonylag korán elkezdte a cég, és 2001-ben volt az első olyan év, amikor klienseszközök tekintetében világelsők tudtunk lenni. Jól érzem, ez egy dinamikus növekedés volt. Kifejezetten, abszolút. És azóta is az. Abszolút, olyannyira, hogy mi, mint Bechtle Direct, a legmagasabb partneri fokozattal rendelkezünk a Dellnél, ami a Titanium Black fokozat, ezzel is erősítve a cégnek a nagyságát. Így van, tehát bár ugye Dell Magyarország létezik, tehát itt Magyarországon is egy kis csapattal jelen vagyunk, de mi mindig támaszkodunk az olyan partnerekre, mint a Bechtle, itt Magyarországon is, hiszen egy indirekt modellt követünk, direktben végfelhasználóknak nem értékesít a Dell Magyarországon, ezért van szükségünk olyan partnerekre, mint a Bechtle Direct, aki ugye jelentős hozzáadott értékkel tudja a mi hardware eszközeinket, illetve a különböző szolgáltatásainkat értékesíteni. Az előbb itt a bevezetőben már egy kicsit említetted, vagy kicsit beszéltünk a termékekről, illetve az evolúcióról. Milyen termékek és milyen modellek állnak most az ügyfelek részére jelen pillanatban? A kliens portfóliónk egy hatalmas változáson ment keresztül januártól kezdve. Ugye januárban érkezett a nagy bejelentés, hogy egy kicsit megváltoztatjuk a felhasználóinknak az életét, és azzal szembesültünk az elmúlt néhány évben, hogy egy rendkívül komplex kliens portfóliót épített fel a Dell. Mindenki megtalálta a saját eszközét, a saját modelljét, a saját konfigurációját, de be kellett látnunk, hogy ez rendkívül komplex, és nehezíti a döntést már. 8-9 különböző termékcsaládból lehetett választani eszközöket.
beláttuk azt, hogy ez így nehezen fenntartható, és ezért döntöttünk az egyszerűsítés mellett. 3 termékcsaládot definiáltunk. Ugye a korábbi lakosság, illetve kisvállalati eszközökből hoztuk létre az egyik termékcsaládot, ezt szimplán egy Dell elnevezéssel jelöltük. Aki ismeri a korábbi modelleket, a korábbi termékcsaládokat, ugye az Inspiron, illetve a Vostro termékek érkeztek meg ide, illetve ugye a prémium kategóriába a korábbi XPS-ek, tehát hogyha a jövőben valaki egy XPS-t szeretne vásárolni, mondjuk 14 szolos kijelzővel, akkor nem már az XPS 14 modellt, hanem a Dell 14 prémiumot keresse majd. Ugye a második termékcsalád a Dell Pro termékcsalád, ugye ez az, ami nekünk az üzleti világban a legfontosabb, hiszen ide érkeztek meg közép, illetve nagyvállalati megoldásaink, a korábbi Latitude eszközök, tehát a hordozható számítógépeink, illetve az Optiplex eszközök, amik az asztali PC-knek a családja volt, és van még egy extra termékcsaládunk, ugye ez a Dell Pro Max, ide a hordozható, illetve az asztali fix munkaállomások, tehát a korábbi Precision termékek tartoznak. Ezen kívül természetesen továbbra is benne van a Dell portfóliójában a gamer eszközöknek a kínálata, ezt a továbbiakban csak és kizárólag Alienware terméknév alatt fogjuk futtatni. Forgalmazói szempontból mit jelentett ez a változás, vagy mit jelent ez a változás? Ez egy robusztus változás volt, azt kell mondanom, viszont nagyon leegyszerűsítette az életünket, és úgy gondolom, hogy inkább a felhasználók dolgát könnyíti meg, ahogy Levente is említette, ezt a rendkívül nagy termékportfóliót le tudták szűkíteni, hogyha jól számoltam, akkor 3-4 olyan termékcsaládra. Igen, 3 olyan termékcsaládra, ami közül az átlag felhasználó könnyebben tud választani a felhasználhatóság szempontjából. Amikor készültem a műsorra, akkor végignéztem a cég honlapját, illetve utána olvastam picit a múltjának, és 2 fogalom igazából, ami az én fülemet, illetve szememet megütötte. Az egyik az AI PC, a másik pedig többször visszautalnak ezekben a bemutatkozó anyagokban az AI képességre. Erről egy picit tudnál-e nekünk mesélni, ezt ki tudnál egy picit fejteni, hogy megértsék a nézők, hallgatók is, mit jelentenek ezek? Természetesen, hiszen ezek buzzwordök a mai világban, és különösen, hogyha üzleti világba keresünk eszközöket, amiknek talán a legfontosabb kritérium az, hogy jövőbiztos legyen, ott jönnek ezek a fogalmak igazából ténylegesen szóba. Tehát a portfólióból ugye levezethető egy egyszerűsítés, de ez nem jelenti azt, hogy a konfigurálhatóság csökkent volna, sőt, kifejezetten növekedett azon komponenseknek a száma, amiket mi egy adott modellbe be tudunk építeni. És ennek az egyik pillére, az egyik alapköve, az pontosan ugye az AI képesség. Ez igazából annyit jelent, tavaly jelent meg nagy tömegben a mi kliens világunkba jelentek meg azok a processzorok, amelyek már külön egy neurális feldolgozó egységgel rendelkeznek. Ez igazából annyit jelent, hogy azokat az AI alapú, illetve gépi tanulást támogató, alkalmazó algoritmusok, amik lokálisan kerülnek futtatásra, ezek gyorsabban, pontosabban tudnak futni, illetve nem zavarják a központi feldolgozó egységet. Valakinek ezt a feladatot el kell végezni, és ezek a munkafolyamatok, ezek folyamatosan most már növekvő mennyiségben megjelennek az eszközöknél. Szimplán azért, mert a szoftvergyártók így is aktívan építenek erre a hardware erőforrásra, és tényleg egy olyan döntési helyzetben vagyunk most, hogy ezeket a munkafolyamatokat egy úgynevezett AI PC vagy AI képes eszköz egy meghatározott külön feldolgozó egységen elvégzi-e, vagy terheljük ezzel is a központi feldolgozó egységünket, és ezzel ugye befolyásoljuk negatív irányban a tényleges produktivitást, amit az adott gépen el akarunk érni. Tehát rengeteg ilyen háttérfolyamat, rengeteg ilyen kis apróság, kiigazítás fut egy-egy laptopon, illetve asztali PC-n, amit ha nem adunk át valakinek, ennek a kis NPU-nak, akkor szimplán és egyszerűen lassabb lesz a gépünk. Pontosan, és még annyit tennék hozzá, hogy itt az NPU, az a CPU és a GPU mellé
A fölött van. Ezt meg tudnánk be, egy picit magyarázni az NPU-nak a jelentését? Bocsánat, hogy a szabadba vágtam. Hogyne, persze. Ugye akkor már magyarázzuk meg szerintem a CPU-GPU-t is. Ugye a CPU, illetve a GPU, az egyik a számítási kapacitásért, a másik pedig a grafikai számítási, grafikai megjelenítésért felel, és erre jön rá az NPU, az pedig már a Neural segíts ki, kérlek. Neural Processing. Neural Processing, igen. Tehát ez azt jelenti gyakorlatilag, hogy leveszi a számítási kapacitási terheket az NPU, a CPU-ról és a GPU-ról, így tehát, ahogy Levente is említette, akár az akkumulátoridő, illetve a produktivitás az sokkal hatékonyabban kap szerepet igazából a mindennapokban. Így van. Tehát igazából mind a 3 feldolgozó egység képes arra, hogy különböző AI alapú munkafolyamatokat kiszolgáljon, de hogy miért szolgálja ezt ki, az eltérő. Ugye az NPU az a különböző olyan háttérfolyamatokat tud kiszolgálni, amit mi nem is érzékelünk. Mondok példákat. Tehát, hogyha mondjuk egy videokonferenciázás közben bekapcsoljuk azt, hogy homályosítsa el a hátterünket a rendszer, ez is AI alapon finomodik. Vagy hogyha szeretnék egy videót valós időben lefordítatni és feliratoztatni, ez is egy tipikusan NPU-ra szabott megoldás lesz, de ugyanígy rengeteg esetben ugye a különböző AI gyorsításra szükség van videószerkesztő programoknál, 3D vizualizációnál, amit szintén ő át tud venni. Amikor mi a Copilottal előállítunk valamit, magyarán szólva produktumot készítünk, az nyugodtan mehet ugye a CPU terhére, hiszen ott egy nagyon-nagyon magas számításkapacitásra van szükség, amikor pedig a különböző képi megjelenítésekre, képmódosításokra, képmanipulációkra van szükség, ebben az esetben pedig ugye a grafikai feldolgozó egység, a GPU dolgozik, ezek is tudnak AI alapon működni, de ugye ez a három különböző munkateher, ez jelentősen eltér egymástól, és az a legjobb, hogyha mind a 3-at egyszerre, de 3 különböző feldolgozó egységgel tudunk kiszolgálni. Illetve még úgy lehet az NPU szerepét is szemléltetni, hogy jelenleg ugye az okos elektromos autókban gyakorlatilag a fedélzeti komputer, az egy NPU alapon végzi a számításokat. Ez gyakorlatilag azt jelenti, hogy másodpercenként 40 trillió számítást végez el. Ez teszi például ugye azt lehetővé, hogy mondjuk a Tesla meg tud állni azért, hogy akkor, amikor eléugrik valaki esetleg, vagy elé esik valaki. Ha már itt szóba került az AI és a mesterséges intelligencia, adódik a kérdés a részemről, hogy egyébként egy eszköz kiválasztásánál általánosságban milyen szempontokat érdemes mérlegelni, vagy figyelembe venni? Igen, ez nagyon felhasználó függő, és nyilván mi is folyamatosan monitorozzuk a piacot, de természetesen, ahogy mondtam, vannak úgynevezett egyszerűbb felhasználók. Az egyszerű felhasználók alatt általában tényleg ilyen általános megfogalmazásokkal szoktak jönni. Nem szoktuk nagyon szeretni őket, hogy ez az általános irodai felhasználó, vagy egy hagyományos user. Ugye ezeket nagyon nehéz megfogni, főleg például mondjuk akkumulátor üzemidő szempontjából. Sokkal egyszerűbb belőni azokat a felhasználókat, akik a prémium kategória felé fordulnak. Nyilvánvaló, hogy bárkivel beszélünk, prémium kategória kivételével, mindenki azt fogja mondani, hogy az ár az elsődleges, de nyilván itt nem az árról van szó, hanem az árérték arányról, amit elsődlegesen figyelni kell, és pontosan itt jön megint képbe a konfigurálhatóság, hiszen a mi eszközeink is, mondjuk, hogyha megnézzünk egy középkategóriás mainstream eszközt, lehet látni, hogy számos különböző processzorral lehet például megvásárolni. Tehát aki nagyon-nagyon ki van hegyezve a költségre, neki nem szükséges ezeket az AI képességeket most megvásárolni. Mi gyártóként természetesen azt mondjuk, hogy az eszköz akkor lesz jövőbiztos, hogyha legalább valamilyen teljesítményű NPU-val rendelkezik, de hogyha erre a felhasználó azt mondja, hogy nincs szükség, akkor tudunk adni természetesen olyan korábbi generációs processzorokkal felszerelt eszközöket, ahol
ez még nincsen benne. És az NPU teljesítményben is egyébként, és így ugye a processzorok teljesítményében is hatalmas eltérés van jelenleg. Van általában egy középkategóriás megoldás, ugye AMD-nél, Intelnél, többi szoftvergyártónál is vannak prémium kategóriás eszközök, amik egyébként többek között az NPU teljesítményben is jelentősen eltérnek, sokkal erősebb, sokkal nagyobb számítási képességgel bíró processzorok is vannak. Itt már ugye belép a Qualcomm is harmadik gyártóként, és ezzel igazából a Dell-nek is föl kellett vennie ezt a trendet, pontosan emiatt az üzleti eszközeinkbe idéntől kezdve már ennek a 3 processzorgyártónak a termékeit mind be tudjuk építeni. Illetve még az fontos kiemelni, hogy a Copilot Plus funkcióval rendelkező eszközökön kiemelten fontos az, hogy minimum 16 giga RAM-mal, illetve 256 giga SSD-vel rendelkezzen. Az előbb egy fél mondat erejéig mondtad, hogy monitorozzátok a piacot. A felhasználói visszajelzéseket hogyan lehet beépíteni, be lehet építeni, vagy mennyire figyelitek, és hogyan figyelitek a jövőbeni fejlesztések tekintetében? Bele kell építeni. Tehát mindig azt mondjuk, hogy semmit nem ér az a fejlesztés, amit nem a felhasználói igény vezérel, és semmit nem ér az a fejlesztés, ami nem a felhasználói élményt növeli, fokozza. Tehát ez nálunk minden termékfejlesztési koncepciónál az alap, pontosan emiatt folyamatosan szükségünk van visszajelzésre, végfelhasználóktól, partnerektől, az eszközünk használhatósága, minősége szempontjából is, milyen funkciók azok, amik esetleg hiányoznak, de természetesen mi is ugye követjük a technológiát, ami egyébként rendkívül nehéz, hiszen folyamatosan egy olyan helyzetben vannak a gyártók kényszerítve, hogy az egyik oldalról napról napra jönnek ki az új technológiák, de nyilván ezek mondjuk egy üzleti eszközbe nem kerülhetnek be azonnal nyakra főre, ezeket nagyon alaposan ki kell tesztelni, nagyon alaposan meg kell nézni azokat a használati eseteket, amiket az üzleti világban esetleg be lehet illeszteni, és ezt követően lehet piacra dobni. Tehát emiatt van az általában, hogy mondjuk megjelenik egy új processzor, másnap már ugye a prémium lakossági termékekben bekerülve, kikerülnek a különböző webshopokba, értékesítésre kerülnek, de az üzleti világba sokkal később kerülnek be, mert ott azért a stabilitás az egy másik fontos kritérium. És nagyon sok ilyen paradoxonnal élünk együtt, pontosan amit említettél, hogy mi az, ami fontos egy eszközbe. Nyilvánvaló mindenki szeretne 60 dekagrammos gépekkel szaladgálni, ami 60 órás akkumulátorüzemidővel rendelkezik. Egy kicsit ez ideális. Így, abszolút. Tehát egy kicsit olyan, mint amikor az ember munkát keres, és mondják, hogy ne legyél több 25 évesnél, de legyen már legalább 30 év szakmai tapasztalatod. Tehát ugyanez van a gépeknél is. Ezt valahogy nekünk egy kicsit finomítani kell, és főleg az üzleti gépeknél azért a realitás talaján kell maradni, mint az akkumulátorüzemidő az tényleg egy ilyen speciális eset. Szerencsére egyébként ezekkel az új Copilot PC-knél használt Qualcomm Snapdragon, illetve Intel Lunar Lake, vagy az AMD Strix processzoroknál döbbenetes, hogy mennyire növekszik az akkumulátorüzemidő. Ugye ezt általában objektíven próbáljuk mérni, erre vannak benchmark megoldások, tehát olyan alkalmazások, amit ha lefuttatunk az adott platformon, akkor az ad egy akkumulátor üzemidő értéket. Ez ugye nagyon magas is tud lenni, 23, 25, 27 órákat is tudunk mérni, de természetesen ez nem azt jelenti, hogy az általános irodai felhasználásnál ugyanezt az értéket elérjük, de ugye itt is gondolkozni kell, hogy érdemes-e mondjuk azért jelentős mennyiségű pluszköltséget vállalnia egy cégnek, hogy mondjuk 2 napig működjön az az eszköz, amikor azért általában naponta egyszer azért találunk egy konnektort. Péter? Igen, pontosan. Illetve még annyival egészíteném ki, hogy ugye a felhasználói élmény nem egész egy hónappal ezelőtt a Dell-nek a CTO-ja kiadott egy olyan predikciót 2025-re, ahol is az Agentic AI, tehát az ügynök alapú AI fejlesztések kiemelt fontossággal bírnak. Ez ugye azt jelenti, hogy felhasználói szokásokat figyel meg gyakorlatilag a rendszer,
és végén ezeket a folyamatokat ő saját magától automatizálni fogja. Tehát mondjuk egy egyszerű példa, egy CNC kezelő ugyanazokat a folyamatokat csinálja egy bizonyos elem legyártásánál, akkor ezt idővel ez az ügynök alapú AI be tudja tanulni, és ezt a folyamatot ő le fogja folytatni egymaga, egy idő múlva. Tehát ezért is fontos a visszajelzés, illetve az ügyfélélménynek a vizsgálata. Ha már az AI szóba került, van egy másik buzzword, amit manapság sokat hallani, ez a fenntarthatóság. Gyártói oldalról a fenntarthatóság vagy a környezetbarát technológiák hogyan néznek ki, hogyan épülnek be a mindennapokba? Lehet-e erről néhány gondolatot beszélni, hallani? Persze, nagyon, nagyon sokrétűen épül be. Egyrészt ugye az anyaghasználat szempontjából, másrészt az energiahatékony megoldások szempontjából. Anyaghasználat szempontjából, hogyha csak tényleg néhány példát ragadunk ki, ha mondjuk kívülről befelé megyünk, amikor megkapunk egy terméket, a termék csomagolása az az első. Ugye a kartonpapír az eleve a papírhulladékok között egy kiemelt, úgy mondhatnám drágább hulladékot képvisel. Mi nem hagyhatjuk el, mint például a nagy elektronikai eszközöket gyártó cégek, hiszen ugye egyrészt el is kell takarnunk az eszközt, másrészt nagyon, nagyon oda kell figyelnünk, hogy szállítás közben ne sérüljenek meg. De ugye ezt is meg tudjuk oldani környezetbarát megoldással, tehát most már például, hogyha valaki vesz egy Dell laptopot, akkor 100%-ban újrahasznosított és újrahasznosítható csomagolással találkozik. Pontosan amiatt, mert iszonyatos mennyiségben használjuk fel ugye a kartonpapírokat, több 10 millió eszközt értékesítünk negyedévente. Fontos emiatt, hogy egyrészt olyan forrásból szerezzük be ezeket a csomagolóanyagokat, amit már korábban egyébként tényleg felhasznált valaki valamire, illetve a felhasználó, mikor végre kivette a gyönyörű laptopját, ne kelljen sokat gondolkozni, hogy akkor én ezt most hova dobom, azonnal ugye mehet a kék kukába, és pillanatok alatt ez újra lesz hasznosítva, minden egyes darabja. Tehát még a kis tálcák is belőle, most már ugye bejöttek ezek a bambusztálcák, cukornáttálcák, 2 másodperc alatt igazából újra lehet őket hasznosítani. Ha pedig véletlenül mégse kerül újrahasznosításra, akkor egy biológiailag lebomló anyag, tehát semmilyen kárt nem okoz a környezetbe. Egy kicsit beljebb megyünk, ugye magára az eszköznek elsősorban a háza az, amiben a legtöbb úgymond anyag van. Itt is nagyon oda kell figyelni, hogy milyen anyagot használunk, és hogy ezt transzparensen használjuk. Minden egyes eszköznek van egy környezetvédelmi dokumentációja, amit egyébként a Dell Support oldalon mindenki elér. Itt látjuk azt, hogy az adott borítólemez pontosan hány százalékban milyen anyagokat, milyen újrahasznosított anyagokat tartalmaz, sőt még azt is kiolvashatjuk, hogy mondjuk az újrahasznosított műanyagból hány százalék az, amit kifejezetten IT eszközök újrahasznosításával tudtunk megszerezni és beépíteni az új eszközökbe. Tehát pontosan emiatt ugye egy alumínium házas eszköznél azt érdemes nézni, hogy mennyi az újrahasznosított alumínium. Egy műanyag házas eszköznél azt kell megnézni, hogy milyen műanyag van ebbe az eszközbe. Hiszen ugye olyan, hogy 100%-ban újrahasznosított műanyagból készítünk eszközt, ez nem létezik, mert ugye nálunk az üzleti belépőszintű eszközöknek is egy nagyon szigorú törésteszten, egy katonai szabvány szerinti törésteszten át kell mennie. Hogyha ez nem történne meg, és ugye az újrahasznosított műanyag az általában szerkezeti szempontból lényegesen gyengébb minőségű, Világos. ezért csak bizonyos százalékot tudunk felhasználni, hogy a törésteszten át tudjunk menni. Pontosan emiatt pár évvel ezelőtt elkezdtünk nem csak kőolajból származó műanyagot használni, hanem egy papírgyártási melléktermékből, tallolajból készítünk szintén műanyagot, ezt is bele tudjuk rakni egy 20-30%-os mennyiségben. Hogy sokkal rugalmasabb legyen a műanyag, szénszálat tudunk belekeverni, ebből is kb. 20%-ot fel tudunk használni, és ez is egyébként már újra hasznosított eszköz, többek között repülőgépek hajtóműveiből nyerjük vissza ezt az eszközt. Tehát amikor valaki megvesz egy Latitude 5000-es készüléket, akkor abban már több millió futott kilométer van, nyugodtan mondhatjuk ezt, de így tudjuk azt elérni, hogy minél kevesebb kőolajból
származó műanyag legyen. Rengeteg olyan guminak nevezett alkatrész van, aminek az alapja egyébként ricinus olaj például. Tehát külön mondhatnám például a hátitáskáinkat. Most már mindegyiknél le van írva, hogy ez hány PET palackból készült, de mondjuk a vízhatlan zárást, azt úgy tudjuk elkészíteni, hogy törött szélvédőkből visszanyerjük a lamináló gyantát, és ezt keverjük el a műszállal, és így lesz vízhatlan az eszköz. Rengeteg ilyen innovatív megoldás van, és ez egyébként tényleg csak a fenntarthatóságnak egy része. A másik része az a javíthatóság, hogy az eszköz az legyen szerelhető. Ugye nagyon sok esetben vannak olyan meghibásodások, amik picinek tűnnek, és a végén mégis alaplapcseré lesz a vége. Mondok egy példát, ugye bedugjuk a tápkábelt, aztán hirtelen el kell valahova szaladnunk, megfogjuk az eszközt, jó erővel megrántjuk rossz irányba az USB-C portot, az ott egy picit megnyomja a belső tokozást, és kész, vége. Elmegyünk egy szervizbe, és közlik velünk, hogy alaplapcserére lesz szükség, mert rá van forrasztva. Ennek is véget vetettünk idén, most már moduláris USB-C portok vannak, hogyha ilyen meghibásodás van, akkor néhány csavarral ezt a kis modult el lehet távolítani a szervizbe, és egy újat be lehet rakni a helyére. A másik része ugye a fenntarthatóságnak az pedig az energiahatékonyság. Itt ugye, tehát nem azt mondom, hogy évről évre egyre kisebb tápokat használunk, mert ez nem igaz. Tehát brutális, hogy mennyi energiát fogyasztanak a különböző mondjuk diszkrét videóvezérlő megoldások, 350-600 wattos videokártyákat pakolunk most már bele a különböző munkaállomásokba. Nagyon-nagyon erősek a processzorok is, szintén több száz watt, de még egy laptopnál is most már 45-55 wattot fogyasztó processzorok is vannak. Nyilvánvaló, hogy itt 2-2,5 kilowattos tápokat rakunk már bele egy erősebb munkaállomásba. Tehát itt nem arról tudunk beszélni, hogy ezek kevesebbet fogyasztanak, hanem egy adott munkafolyamatot kevesebb energiával tudnak elvégezni, tehát energiahatékonyak. És rengeteg ilyen megoldás van az eszközeinkben, például a laptopjainkban. Ugye kicseréltük a háttérvilágítást, most már ilyen mini LED háttérvilágítást használunk, 75%-kal csökkent a fogyasztása, mint a korábbi LED-csíkos háttérvilágítással. Ez mondjuk az akkumulátor üzemidőben is háromnegyed órát is jelenthet, akár egy normál, hagyományos, általános felhasználás szempontjából, benchmark értéknél pedig akár 3 órát is. De ugyanígy alacsony energiafogyasztású kijelzők, tandem OLED kijelzők jelennek meg, akkor a dokkolóknál is 70-75%-kal csökkentettük az alapfogyasztását az eszköznek, és hát a dokkoló szinte állandóan be van kapcsolva, tehát ez jelentős is tud lenni. Monitoroknál is, hogyha megnézzük, egy 5-6 évvel ezelőtti modell, meg egy mostani modell között 30-40%-os fogyasztás csökkenés van. Tehát tényleg érdemes elgondolkozni azon, hogy a régi monitort lecserélem, mert 2-3 éven belül szimplán az áramszámlán visszahozza az árát. Tehát nagyon-nagyon szélesrétű az, hogy mit nevezünk fenntarthatóságnak, de én mindig azt mondom, hogy nem szabad hinni a gyártóknak, ugye rengeteg a különböző greenwashing, keressük ugye azokat a dokumentációkat, amit említettem a Dell Support oldalon, és keressük az ökotanúsítványokat, mert van rengeteg független tanúsító szervezet, aki az energiahatékonysági besorolásokat, illetve a különböző fenntarthatósági törekvéseket folyamatosan monitorozza, és az alapján különböző besorolásokat ad a termékeknek. Ilyen ugye az Energy Star, ilyen a TCO, ilyen az EPA, ezeket kell keresni, és ezek azok, amik ténylegesen objektív módon összehasonlíthatóvá teszik a termékeket. Ez azért is volt érdekes számomra, mert ugye vannak szállítmányozási költségek, illetve annak van egy emissziós hatása. Ezeket szerintem nem tudjátok csökkenteni, vagy a Dell nem nagyon tudja csökkenteni, viszont itt láttam nagyon sok olyan példát, amivel legalább balanszírozni lehet ezeket. Nagyon érdekes volt. Igen, tehát van ráhatásunk még arra is természetesen, hogy egy hajónak milyen a kibocsátása, pontosan az, amit Sándor mondott, hát nyilván az a hajózási társaságnak is vannak fenntarthatósági törekvései, amelyet szerencse, hogyha ezt mondjuk Dell infrastruktúrán keresztül próbálnak elérni. Úgyhogy mindenre
tud ráhatása lenni az embernek, de a legfontosabb az szerintem itt a transzparencia. És pontosan emiatt ugye, hogy milyen karbonlábnyoma van egy eszközünk előállításának, ezt is folyamatosan publikáljuk, tehát minden egyes eszközhöz találunk egyébként egy külön PDF-et, amiben ez szerepel, sőt most már nem csak eszközöknél, hanem akik tényleg nagyon szeretnének fenntarthatóak lenni, még akár hordtáskáknál is meg lehet ezt találni, tehát elsőként mi a hordtáskáknak is a karbonlábnyomát publikálni kezdtük tavaly. Azt gondolom, hogy a tudományos érdeklődésű hallgatók meg nézők is megkapták a választ ebben. De van itt még egy téma, ami azt gondolom, hogy legalább ugyanilyen izgalmas és fontos, az pedig a biztonság, hogy az adataink, a felhasználók, mi felhasználók biztonságban érezzük magunkat, és biztonságban tudjuk az adatainkat. Erre hogyan készül fel a gyártó? Erre milyen megoldásotok van? Mit kínáltok? Hát azt vettük észre az elmúlt években, hogy ugye a architektúrában egyre mélyebben indulnak a támadások. Ugye, hogyha egy eszköznek a BIOS, a firmware része elesik, akkor tulajdonképpen minden elesik. És a legtöbb biztonsági megoldás, majd itt erről Péter részletesebben is tud beszélni, az elsősorban ugye az operációs rendszert és környezetét tudja védeni, ami az alatt van architektúrában, azt nagyon sok esetben ugye vagy védtelenül hagyjuk, vagy természetesen, hogyha egy jó eszközt vásárolunk, például Dell-t, akkor ebben az esetben ugye egy hardveres fizikai biztonsági megoldásokról tudunk beszélni. Több ilyen megoldásunk van, talán a legfontosabb az a úgynevezett Control Vault megoldás. Ez egy külön dedikált hardware chip, amin a hitelesítési adatainkat, biometrikus adatainkat tudjuk tárolni. És ez teljesen el van szigetelve minden mástól. Tehát ez egy különálló fizikai kis hardware egység, amihez ugye az operációs rendszer is maximum kéréssel tud fordulni, és minden adat, ami ezzel kapcsolatos, az itt kerül tárolásra és feldolgozásra. Tehát ha például új lenyomatolvasós eszközünk van, ez a kis chip akár 10 darab új lenyomatot is tud tárolni, tehát folyamatosan pontosítani tudja ő is, hogy minél mi legalább hozzáférjünk a saját adatainkhoz, de illetéktelenek ne férjenek hozzá. De hogyha valamilyen távdiagnosztikai megoldás kellene, vagy mondjuk intelligens kártyát használunk, azoknak is a hitelesítési adatai teljesen elkülönülten, izoláltan tudjuk tárolni. Egy külső támadás esetén lényegesen nehezebb egy ilyen kis fizikai egységhez eljutni, mint hogyha ezt valahol ugye publikusan a háttértárba, akár titkosított megoldással is tárolnánk. Egyébként ez a kis chipben van egy véletlenszámgenerátor is, tehát a különböző titkosításokhoz ugye a véletlenszámgenerálás elengedhetetlen, ezt itt szintén meg tudjuk oldani. Ilyen kis apróságokkal tudjuk ugye a fizikai védelmet ilyen alacsony szinten megtámogatni. A másik ugye, az pedig hogyha esetleg van támadás, az jó lenne, hogyha látnánk. Mert nagyon sok esetben, ugye erre is vannak számok, nem tudom, ilyen 150 vagy 160 nap telik el általában, aközött, hogy a gépünkbe bejutottak, és lebuknak, hogy bejutottak. Igen, tehát, hogy ez a fél év alatt nagyon sok mindenhez hozzá tudnak férni, nagyon sok adatot ki tudnak szipkázni a gépünkből, és nagyon sok esetben ezeknek az alacsony szintű támadásoknak egyetlen egy úgymond ismertetőjele van, ez pedig az, hogy a firmware-nek, tehát a BIOS-nak a beállításait módosítják. Tehát például mondjuk a boot szekvenciát átállítják. Ilyen esetben ugye jó lenne, hogyha erről kapnánk egy értesítést, egy riasztást, hogy egy ilyen történt. És ez is megoldható most már szimplán úgy, hogy amikor a BIOS-t elkészítjük, ugye a BIOS beállításokkal végeztünk, akkor erről egy mesterpéldányt tudunk készíteni, amit a felhőben elmentünk. És fontos ez, mert ugye más gyártóknál ez a mesterpéldány is lokálisan az eszközön van, tehát hogyha én hozzáférek már a BIOS-hoz, akkor nem olyan nagy meló, ugye lokálisan a mesterpéldányt is átállítani, és ezek után, hogyha a kettő egyezik, nem lesz riasztás. Világos. Azért a felhőben nehezebb bejutni. Azt is lehet mondani, hogy aki oda bejut, az már megérdemli a gépünknek az adatait, mert sokkal nehezebb feladata van neki. De ugye, hogyha eltérés van, akkor kapunk rögtön egy riasztást, és egyébként a korrupt BIOS image is azonnal mentésre kerül, hiszen a későbbiekben
a szakembereknek a munkáját megkönnyíti az, hogyha látják, hogy milyen természetű volt ez a támadás, mit próbáltak átállítani, hogyan próbáltak ugye akár a gépen keresztül a hálózatba bejutni. Péter? Igen, nagyjából Levente mindent elmondott, de még annyit tudnék hozzáfűzni, hogy a Dell-nél például különösen figyelnek arra, hogy a felhasználó élmény és a biztonság az egy szinten maradjon. Ugye, ahogy említetted is, az új lenyomat leolvasó, akár az arcfelismerés, ez ugye megkönnyíti a felhasználók számára azt, hogy feloldják adott esetben a gépüket, vagy pedig a PIN-es azonosítás. Nem kell minden alkalommal bepötyögni az adott jelszót, amit nem mellesleg nagyon helyesen 3 havonta meg is kell alapesetben változtatni. Említetted, illetve itt még a 150-160 napos lappangási időt a különböző bejutások után. Ezt azért is fontos kihangsúlyozni, mert ez alatt az idő alatt ezek a behatolók olyan szenzitív adatokhoz juthatnak hozzá, ami nem csak a céges adatokat enkriptálják, sértik, hanem az akár személyes adatokat is érinthet. Ezért tesz lépéseket például a Dell a SafeBIOS bevezetésével. Az állandó nézők, hallgatók tudják, hogy a végén mindig próbálok egy kicsit személyesebb kérdést föltenni. Főleg igaz ez, és számomra főleg izgalmas abban az esetben, amikor technológiai gyártótól van itt vendég, hogy hogyan tudod elengedni a munkát, hogyan tudsz kicsit offline módba kerülni a nap végén. Van-e valamilyen trükköd, van-e bármi olyan, amit szívesen megosztanál velünk, és talán mások számára is hasznos lehet? Hát a nap végén sehogy. Ugye az ember folyamatosan viszi magával a gondolatait, de én nagyon hiszek a digitális böjt, vagy azt hiszem digitális detoxnak is szokták mondani a hatásával. Tehát ugyanúgy, ahogy a testünknek is szükség van időszakos böjtre, a fejünknek is szükség van. Én pontosan emiatt, és ezt egyébként következetesen próbálom a gyerekeimen is végigvinni, hogy tartsunk olyan napot, legalább egyet havonta, de még jobb, hogyha 2-3, amikor semmilyen okos eszközt nem veszünk a kezünkbe. Nagyon nehéz, tudom, és pontosan emiatt lehet, hogy érdemesebb talán úgy hozzáállni, hogy akkor reggel kapok 5 percet, délben és este 5 percet, de ezen kívül találjunk valami más offline dolgot. Nekem az a nagy szerencsém, hogy én imádok olvasni, hatalmas könyvtáram van, feleségemmel körülbelül 10 000 kötetes könyvtárunk van, úgyhogy nincs gond azzal, hogy kikapcsolódjak. Idő szempontjából nyilván ez rendkívül nehéz. Péter, neked ezt a kérdést már föltettem, Pontosan. de azért meghallgatnám, ha esetleg valami azóta eszedbe jutott, vagy bármit még inkább fontosnak tartasz. Igazából, ahogy említettem előző részekben is, viszonylag nehezebben tudok elszakadni a technikától, mert én az IT eszközöket használok például modellezésre, azok legyártására, 3D nyomtatásra. Tehát én azért ebben mozgok, de amikor teljesen ki szeretnék kapcsolni, akkor ugye nekem ott van igazából a horgászat, motorozás, evezés, tehát inkább ezek, ahol egyáltalán semmilyen eszköz, digitális eszköz nincsen nálam, csak mondjuk egy evező. Uraim, nagyon szépen köszönöm ezt a digitális böjt című szó összetételt, én ezt megjegyzem, úgyhogy ezt külön köszönöm. Levente, Péter, köszönöm, hogy itt voltatok. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen. Önöknek is köszönöm, hogy itt voltak és megnéztek, meghallgattak minket. Ha bármilyen kérdésük, észrevételük van, a jól ismert e-mail címem, ami itt lent olvasható, legyenek kedvesek, írjanak. Az eddigi kérdéseket, válaszokat, észrevételeket is köszönöm. Hamarosan találkozunk egy új adással, addig is iratkozzanak fel a YouTube csatornára, hallgassanak minket Spotify-on, keressenek a social médiában, és jövünk nem sokára. Minden jót, hello! Bechtle, az ön jövőorientált IT partnere. Dell Technologies. Pod to you.
Ha bármilyen kérdésetek vagy észrevételetek van a Bechtle vagy a gyártók felé, akkor keressetek minket az alábbi elérhetőségek egyikén.